Várj, hova ugrok segíted? Inkább elsőnek mit csináljak? Várj, ez nem jó helyen van. Ez nem jó helyzet van. Például innen ugrok, akkor mellé ugrok. És innen jó lesz. Várjál! Ott kemény. A tetején a puha. A fékre. Innen székről lesz suplex. Oh, you can! Suplexnek hívják ezt? Ha most a segget, hátbukán. Azban nem bírok még elugrani. Most kell. Fosnom kell a tejtől. Fejez. Geci. Ez melyik volt? Sweet Chan Music. Azon majd nem bírtam felbetudni rendesen, mert nem állt meg. Mit tudok még csinálni? Mondjam már valamit. Ugorjál le vele székről. Vagy asztalról, mindegy. Aha. És könnyökkel ugorjál le a székről majd. Könnyökkel? Aha. Nem jó. Mi? Nem tudom. Na. De nem jó. Mi nem? Csekkes tesz. Nem volt jó, kacsi. Várja, fogd meg. Akkor... Pipi már megint nagyon ideges. Második részben. Mellé. Már kikapcsolt? Nem. Az a rohadt asztala. De az a baj, nem vettem fel. Várjál, várjál. Várjál, ugye megkapod a magadét. Te Gani. Te Gani. Bro, ez száros ütés, amikor UFC-be boxolt. Mi legyen most? Nem tudom. Várjál. Már rosszul kezdődik. Ki kell tenni a támasztást. Ne szedd ki, mert akkor eldől teljesen. Hát de azért. De nem, már egyből eldől. Jó, eltűnik ketté akkor. Akkor nem tudom. Humagásat! Humaga! Jó! Ben! Gyem! Ez széttöri, kérem szépen, ez a kanapése. Egy innen! A kurva. Anyátokat. Na, egy jobbat. Úgyhogy hátra is dőljön az a geci. Nem ugrasz még egyet? Dehogy is nem. Ez a szék is mindjárt He. törik-e? Akkor a fotelra tedd rá, azt ugorjál rá. Mi? Azt ugorjál neki. Fotel, mit csináljak? Fotelra azt ragd rá a zsákot, aztán úgy ugorjál rá. Ja, értem. Húzz akkor le kintebb a zsákod. Mert hát
pont úgy tetted, hogy a súlya arra legyen, hogy eltöljön. Mert a alja az nehezebb. Figyelj, na így. Jó az úgy is. Páros lábbal. Vagy inkább csak simán lábbal. Vagy inkább segges! Várjatok csak. Várjatok. Itt dádá lesz, nagyon nagy dádá. Eltörte a hotel. Nézzék meg, uraim! Eltört ez a fotel is. Mit? Ezt kézzel nem tudod fogni. Úgy. Kitámaszkó hokedlival. Nem fog jó lenni. Engedd el. De akkor várja, nem jó, teszed oda. Úgy. Switchen. Na nézzük. Nem tudom, hogy mi fog kisülni belőle. Ez jó volt. Switchen. Music. Na még egyet. Fogsz fel még egyszer. Várjál, bóha. Mehet bóha. Várjál, bóha. Támaz neki rendesen, bóha. És most Egy utolsót. Egy utolsót. Braun Strowman-es lesz. Ez a segge. Ott a segge van. Avaz a feje. A puhább. Még egyet. Egy utolsónak. Megpróbálom páros lábbal. Várjál, nem jó van. Jó úgy. Vagy inkább csak egy TKO. Páros lábbal nem, szétvered magadat. Sit. Chen. Music.